űrhajók Jackson. űrhajók Jackson. Kérlek, mondj valamit a Csak Anyámtól Félek második epizódjáról. Mikorra várható, mi lesz benne, miről szól? Mikorra várható, amit mondani fogok, és miről fog szólni, amit mondok? Haver! Ezeket a kérdéseket jobban kell megfogalmaznod. űrhajók Jackson. Mi lesz benne? Miről fog szólni? űrhajók Jackson. Nyugodt pillanatokról és betépve diszkózásról. Mert most már nem csak buliról fog szólni, mint eddig. Tehát ez el fog menni egy ilyen pszichedelikus irányba? Ez egy sötét erdő. Igen, el fog menni ilyen népművelő ifjúságvédelmi irányba. űrhajók Jackson! Az első rész ugye az bulis volt, a másodikban már jött a gondolkodás, és a harmadik részben meg majd belépek a Jobbikba vagy valami. Tehát ez egy ilyen drogprevenciós, didaktikus film leszünk, mi leszünk az oktatófilm, így elrettentjük őket. űrhajók Jackson! Gyere! Gyere! Ferdi, bazony, menjünk meg! űrhajók Jackson. De azt ne! Hát ne legyél már torrát késsel! Nem akarom ezt, Ferdi, ne vegyél most fel. Jobban nincs barátnőm, mint amennyire nem vagyok jóképű. űrhajók Jackson. Ezt... Hallod, gyere! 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 Van balra, nem? Vagy jobbra? Erre lesz. Ez egy sötét erdő. Ez egy sötét erdő. Erdőben laknak az állatok, városokban az emberek. Erdőben laknak az állatok, városokban az emberek. Állatokban van? A te szemeddel fogjuk rá. Csak ilyen emberi Robot zsarúnak érzem magam. Hát jó, de Benni meg azok geci. Hát de Benninek túl sok a dolog, és ezért kell. Pedig mekkora buli volt pár másodperccel ezelőtt. Az orvostudomány meg ilyesmi. Pisilnem kell. Hát azért vannak állatorvosok. Tudod, ők is elkapják ilyen beteg. Ezek emberek vágod. Ez csak a millió szándék. Pisilni, és ezt így meg is Sok nekik is vannak beteg. űrhajók Jackson. Hoppá! Hát ebben még volt. Most már nincs. Most már nincs. Miatt van nőttek ide? Hát de majd ha elmegyek, akkor foglalkozhatsz el. Szia, Gabi! Hallod? Azt majd vedd fel. Várjál. Le tudom magam szopni. Tényleg? Ne szopjál le ugyanúgy. De nem téged, hanem magam. Leked van csúnya faszod. Tényleg. Nem már, így is kisebbségi komplex. De bazd meg! Ezt... Hallod, gyere! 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 A Lacinak van csúnya fasza, nézd meg! Most jut a... Nézd már meg! De vedd le videóra, hogy ott van az a... űrhajók Jackson! Ugyanabban a bugyiban vagy napok óta. Laci! Hogy élsz? Ugyanabban a bugyiban. Én meg ittam a bácsi borámból, nem kell. Nem szeretem a bort. Azt tudtam, kóstold meg, hogy az ingeret megdobja. űrhajó. Smárolsz velem? Ugye? Űrhajó. Nem kellett volna elmondanom. Ein Volk, ein Reich, zwei Hallod, srácok? Hova ment te? De arra van. Arra megy. Hát ez nem még lehet. Lehet, hogy még járt Csoli. Ha arra járt, akkor van is.
Tudjátok mennyi az idő? De az űrhajósok elküldték nekem SMS-ben. Az űrhajókról ma már volt szó. 23 óra 47. Az űrhajókról már volt. De nem veled. Kozmikus kapcsolat. Mondani valóink között. Ku Klux Klan. Az űrben. űrhajók Jackson! Haver, nem ők rabszolgál öreg! Ne legyél már ilyen show business. Nem akarom ezt felni, ne vegyél most fel. Ne legyél már ilyen show business. Haver, nem ők rabszolgál öreg! űrhajók Jackson! Nagyon felszakad. Nem ettem meg az egész tepsit. Ja, nagyon finom volt, azért ettem belőle sokat. De nagyon... űrhajók Jackson! Akarok hallani az űrhajósokról beszélni, nem akarok annyi az űrhajósokról beszélni, nem akarok. Az űrhajósokról